Ja, amit elébb néztél, mit szól? A benzina. Igen? Csak úgy hol azt nem tudom. Hát, oda szépen. Így is jó lesz. Na és akkor most tessék mondani, mi lesz ez? Ez szürke marha pörkölt, édes káposztával. És karcadimókra van főzve. Ilyet csak még én főztem karcagon először. Kedves egészségünket! Menjünk már vissza! Ezzel meg megkínálom magát. Igen, a birka karcadi. Tehát akkor mi van benne, tessék Az én mondani? uram így szereti. Töltsd, itt van, már ez készen van. Csülökkel a közepén, apró káposztával és töltött káposzta. Nagyon finom. Jó, azért menjünk tovább. Judit, ez resszelt mi meg nem trenni a fűszerek. Adjad a menedőt. Üzletbe jár. Nem látod, hogy mi van? Gyere már. Hát nem mirán kíváncsi, a pálinkát veszünk fel, nem arról. Ezt mérne önökre is. És csak félek hova? Igen. Ha ebbe belenézel, igazából ezzel nem is céloztak, tehát az néven is rajta, ez nem a célgömbje. Csak arra szolgál, hogy a szuronyt fölölti. Igazából. Ez a puska ugye a korának megfelelő hadviseléshez, ez csak azt kellett tudod, hogy szorosan egymás mellett mentek a katonák, és a 80 lépés volt az első lövés adása. 80 lépés. Újra töltés, megint közel mentek, 30 lépés is. Mondom, tehát itt a tűzerő számított. Nem a pontosság, hanem hát körülbelül ott az ellenfél halnak el. És mikor ugye túl közel voltak, akkor jött a szuronyszögez. És utána a többi dolgot a szuronyon intézték el. Meg tehát sorokba változtak, tehát hogy az elsőleg, tehát volt benne egy papírtöltény, előre elkészített papírtöltény, hogy egy papírhengerben benne volt a lőport, a golyó, és akkor annyit csinált a papír. Leharapta, beletöltöttem. Akinek nem volt foga, nem lehet. Igen, ez nagyon fontos kitétel volt, hogy szemfogának lenni kellett, mert nem bírta másképp leharapni a papírnak a végét. Világos. Van egy, a interneten, a YouTube-on
van egy kis film, tehát 4 lövés. Igaz, hogy az utolsó lövés az már úgy sikerül neki, hogy a mai biztonsági szabályoknak az teljesen ellentmond már, de az már úgy sül el, hogy már magától szinte, tehát már ízik benne maradt anyag, és hogy felszórja, az még célra már akkor első, de 4 lövést meg lehet vele ejteni. Én egy képítést teszik. Táncaiat hallgass! Veszed! Céloz! Megvan! Ösztűz! Kettes oszlop! Táncaiat hallgass! Céloz, első 2 féltért. Megvan? Megvan. Ösztönű. Éka. Vesző. Céloz, első 2 féltért. Megvan? Ösztűz. Vesződ. Céloz, első 2 féltért. Mindegy. Megvan? Várd meg a parancsot nevésre. Vesződet kiszedni. De jól néz ki. Nagyon jól néz ki. Hát ez nagyon jól jött ki, mert egy nagyon szép állatot vágtak múlt héten, és engedj ide. Ez 9 kg vágott és 16 kg hússal készült. A füstölt hús szerintem friss, mert ugye ezeket a malacokat, amiket ugye itt vágnak, a hentesek, az ugye frissen van készítve. A füle meg a farka az malac. Még robban egy kicsit. Menj az ide. 12 lesz. Kapcsolja vissza. Egy ilyen manócskán. Nézem, ahogy szívja befele. A tejföl. A forró volt, minket akkor vettek ki a sütőből.